Sziasztok, Juhász Attila vagyok, a Tarka Dealer ambassadorja, és ez az első ilyen Tarka Dealeres közös sütögetésünk. Készítettünk egy pár húst, T-bont, bélszínt, illetve hátszínt grilleztünk, hamburgert fogunk még sütni, tatárbeefsteaket készítettünk, illetve vellős csontot, de azt már felfalták a többiek, úgyhogy ezt engedjük is el. Sziasztok, Rogic Ákos vagyok, a Tarka Dealer társalapítója. A Tarka Dealert azért hoztuk létre, mert már fiatal korom óta, körülbelül 12 éves korom óta foglalkozok állattartással. Eleinte csak a családom tudta megtapasztalni azt az értéket, amit teremtünk ezáltal, és most szeretnénk ezt megmutatni mindenkinek. Ákos nagyon fiatal kora óta tart állatokat, és foglalkozik ezzel a témával, és nagyon megtetszett az a hozzáállás, ahogy ő ezt szeretné végezni, ahogy az állatokkal foglalkozik, ahogy tartja őket, és ahogy ezt az egészet szupportálja gyakorlatilag az éttermek felé. Én is konyhafőnökként dolgozok a belvárosba elsősorban, és így keveredtünk össze, így kezdtünk el együtt dolgozni. Daraboljunk húsokat! Elsősorban marhahús értékesítéssel foglalkozunk. Az a célunk, hogy mindenki számára egy elérhető árkategóriájú prémium marhahúst tudjunk az asztalára juttatni, illetve akár viszont eladóinknál ezzel tudjanak találkozni. Sziasztok, Lázár Csanád vagyok, a Tarka Dealer társalapítója. Itt vagyunk éppen a marhatelepen, és szeretném nektek megmutatni, hogy adott esetben, amikor egy marha a fogyasztóknak az asztalára kerül, és ez mondjuk köztes szereplőként egy éttermen keresztül történik, akkor mi milyen formában fogjuk a húsokat az éttermek számára rendelkezésre bocsájtani. Itt látható, hogy vákuumozottan van a hús, látható, hogy kis matricán az őstermelői adatokat rajta található, ugyanígy a szavatossági idő, a fogyaszthatóság, az élelmiszer megnevezése, a tárolási hőmérséklete, és itt, ahogy látjuk, ez éppen egy friss T-bone szelet. Nőknek kicsit jobban átsütött, férfiaknak meg egy kevésbé átsütött húst keresünk hátszínből. A hátszínt azt én nem szeretem nagyon nyersen hagyni, és hát a csontos húsaik, amiben szerintem egyébként egészen egyedülállóak Ákosék, mert magyar csontos húst szerintem a Tarka Dealeren kívül nem sokan tartanak, és nem sokan forgalmaznak az országba. Olyat, ami pedig ilyen ökológiai tartásból származik, azból viszont abszolút ők az egyetlenek. Amit még fontos kiemelnem a Tarka Dealerrel kapcsolatban, hogyha árérték arányban vizsgáljuk a termékeket, akkor szerintem Magyarországon az egyik legjobb. Nem a legolcsóbb, de nem is az a profilja a cégüknek, hogy alsó kategóriás tucat húst gyártsanak. Ezek abszolút prémium húsok, és bármelyik steakhouse meg fog elégedni velük. Azok a vendégek, akiket mi szolgálunk ki, ragaszkodnak az első osztályú minőséghez, és mi pedig ragaszkodunk az első osztályú alapanyaghoz. Tarka Dealer most gyakorlatilag a palettáján marhahúsnak minden részeit tartja, csontos, csont nélküli feldolgozott, illetve konyhakész állapotban is, valamint burgerhús pogácsákat is tudnak tőle rendelni, mind az éttermek, kiskereskedők, illetve a háztartási asszonyok is. Ezen kívül a közeljövőben tervezik bővíteni ezt a listát még a sertésekkel, amelyek ugyanolyan gyógyszermentes, GMO-mentes tartásból származnak, teljesen háztáiak lesznek azok is. Hogyha valamivel most magyar tartásban minőséget lehet termelni, az azt gondolom, hogy ez. És hogyha valaki egy kicsit is tudatosan táplálkozik, az megpróbál figyelni majd a jövőben ilyen dolgokra is. Tarka Dealer palettájáról a steak húsokat pedig Budapesten megkóstolhatjátok a Meat Heaven étteremben. Várjuk a rendeléseket!
Buenos Aires, Buenos Aires.